nézői! Előadásunkat hamarosan elkezdjük. Kérjük, kapcsolják ki mobiltelefonjukat. Jó szórakozást! Siába kérem, szívja a vérem. Dróton rángat nyúz, antifeminista blues. Én személy szerint cseppet se kérdem, a legpokolibb betegség az úgynevezett szétnem, rosszabb, mint a kergekor. Ó, a sok motor. És rosszabb, mint a csúsz, antifeminista blues. Szenti! Hát mi okozza ezt a dalbéli bántot, ami téged így átadott? Egyszerű nagyon. A nejem a bajom. Úristen! Hát miféle házasságban érhet a boldogság ilyen kétes véget? Erről csak annyit, hogy a mézeseteim alatt utáltam meg az édességet. Akkor derült ki, hogy rosszabb az alám, mintha a pokoltornáca hullana rá. Szóval a lényeg, hogy a kezdeti remények rögtön szertefosztottak, mikor sziát köszönt a nagypapámat ábrázoló oszlopnak. Hogy lehetett ilyen gondatlan? Vagy talán gyengé volt a mondattal? Korán sem kérlek, szándékos volt tevétek. S további őseim sorra gyalázza a nő, aki turnőnek hoztam a házba. Sőt, az okozott néki alantaskét, hogy lefutymálta a kastélyt. Az átkozott, ősi honomról úgy nyilatkozott, melynek képénél semmi sem mutat szebben, mint hogy unalmas ebben a porfészekben. Hiába. Axioma számban őstény, hogy az életben a nőstény a legnagyobb kereszt. Tapasztalhattuk már elégszer ezt. Nekem is elég nagy gondot állt, hogy nyakam vegyem én ezt a vén Golgotát, de nem akartam megszakítani Palacidá altát. Mondd el helyett, sandalunk minden drágát altát. Mivel keserít ez a bög? Akarom mondani a kedves feleséged. Mivel, tudhatnád te is, hisz rával, férfiasságom kritikájával. El sem tudod képzelni, micsoda nejez. Megjegyzéseivel naponta métejez. És mostában azt mondogatja ez a hárpia, hogy tőlem már nincs mit várnia. Hogy még a Dracula is inkább kell neki, mint én, mert az csúnya és öreg szintén, de ha hihetünk a lóra szóló kliséknek, ő legalább férfias kísértet. Hogy én creepy vagyok, és azok közt is csak salak. De a vámpír, az kimondottan romantikus alak. A logikája szinte makulátlan. Vérből kacsol vele egy Draculával. Képzeld el azt a fúriát, az okoz neki eufóriát, ha éjszaka a fejébe száll a vérszaga, és egy csókos szájú vámpíron merenghet, ki a hóna alatt egy palack vért merenget. És ehhez igazodva minden könyve ponyva, a rémpofák világának szentedményekkel. Így hát mostanában mindig tele a postaláda, fércirodalmi szennytermékekkel. Ez a nő egy beteg szörnyeteg, nem vitás, hogy hibás entitás. Hidd el, míg az ember nőtlen, állapota korán sem kedvezőtlen. Hát igen. A hitves és a béka bizony a természet két nagy fogyatéka. Egészségünkre. Egészségünkre.
A nő az megcsal, tönkretesz, átvág, átrász, valila vesz, átrobog rajtad, siába kéred, szívja a véred. Dróton ráng a nyúz, antifeminista blues. Sajnal megnősültem fiatalon, s most a szenvedés a törvényes hivatalom. Azelőtt szép volt, oly meg édes, de ma 50 éves! Csak mindig a nyoszoljára húz, antifeminista blues. Én személy szerint cseppet se kétlem, a legpokolibb betegség az úgynevezett szép nem. Rosszabb, mint a kerke kor! Ó, az a sok motor. És rosszabb, mint a csúsz! Antifeminista blues. Tánc! Ha kedves még az életed, a nőstési terveidet félreted, dobd a nődet, gyorsan, rajta, slipolja! Mert összetör borrázóz, antifeminista blues. Szóval! Ha jól értelmeztem. Szó. Bánt. A negyednek ez a kusza, vámpír kultusza. Valamit tenned kellene ellenem. Mégis mire gondolsz? Nekem volna egy tippem. Ha akarod, mentem, megemlítem. Örvendezek már előre. Tudtam, hogy számíthatok egy ilyen nagy belőle. Szóval, egy öreg szibétőt foglalkoztat a helybéli kolhoz. Nála hozzájuthatsz egy álbérszipolyhoz. Egy áll mihez? Az nem más, mint egy TS-ben dolgozó bérfélelmiszeripari munkás. Felbérelhető, átszázott vérszipoly, röviden bérszipoly. Ne bomolj! Ez komoly. Szépen felbéreled. Egyes te eljöveled, te bevezetésről megijeszti a nejed. Láttam már ilyet. Igen életű hulla. Tökéletes maszkkal mászkál. Ha látja a nejed, hogy az említett rém közeleg, meggondolja kétszer is, amit mond legközelebb. Kigyógyítsa majd, ne félj a kúra. Hogy fél, hogy fog a nő majd vámpírra. Ijesszük meg hát ezt a kajlanőt, hogy elhagyja a fent említett hajlamőt. Hisz ez csodás meggondolás. Béreljük fel már is. Indulás. Gyerünk a TS-be. Szeretném, ha a műször jó munkát végezne. Sürgőt gondoljon, a salda vérszik folyjon, tele vérként szállnak az éjjel át. Éjjel át. Imádja kulcsolt kezed, a félelem tör rezeg, hogyha látod a vámpír két fogát. Két fogát. Jöjjetek, ti sok szörnyetek, ma holnap nyakadra tapadnak, nekiesnek, s belőle esznek ők. Kulcsolt kezed, a félelemtől rezeg, hogyha látod a vámpír két fogát. Jöjjetek, ti sok szörnyetek, a holtak ma holnap nyakadra tapadnak, nekiesnek, s belőle esznek ők. Ha égbe száll egy vadsikor, a vérszipoly már tapsikor, hiszen ő a legborzasztóbb rész. Nappal alszik jókat, nem ad interjúkat, nem ír róla semmit a híres brém.
holnap nyakadra tapadnak, nekiesnek, s belőle esznek ők. Halló, banyaügyelet, mi tetszik? Küldjünk ki harcos és érces lúdvércet? Vagy bérszipolt, aki úgy tesz, mint aki vért szed? Esetleg általános jókedvének jót tennének a konok rámenős démonok? Vagy ha behoz egy kuruzslói vényt, kiküldetünk egy kripli-kriptaszökevényt. Hogy? Ja, értem. Szóval maga béka. És annak is csak a maradéka. Királyfi, mi volt ott kívánván? Igénye egy express királylány. Van éppen ilyen... Van nálunk éppen ilyenből csókos, féláron, mert kissé bibircsókos. Amúgy sem kimondottan deli. Megrendeli? Jó. Mondja a címet és a nevet, fél órán belül ott lehet. Igen. Igen, pusztított, fincsit, érzelgősen. Na, viszont hallásra nincs mit. Szép ez a banyai pálya, csak az a hátránya, hogy az embert még utóbb bemártják kátrányba. Vagy munkáját mágián végzi, a tömeg meg vidoran nézi. Békát, kígyót kiabál rája. Ez a pálya ritkán szállt anyáról lányra. De banya, a monológra hagy föl, hisz közeleg a vagyonos ügyfél, mégpedig kinek eszében mindenki kétkedik, a kastélylakó gróf a látogató. Lerendezem a fét. Üdv néked, te undorító ocsmányság! Nektek is, kretén főnemesi sarjak, ugye nem várjátok, hogy rangotok láttán lehasaljak? Őszintén nem szükséges, mert megcsapta az orromot ez a dögszak. Nos, túlesvén a kölcsönös udvariasságon, hallgassd meg az alábbi kérelmünk, egy lőrémet kellene bérelnünk. Remek! Van itt nálunk pár rémálom egészen szép áron. Vagy ajánlhatunk néhány szívszorongatásban edzett szörnykörnyezeti szellempérencet? Eszméletlen hossz és feszmértékben. Ez a rénképraktál tökéletes választékat raktál, de akad olyan is, aki vámpírmaszkot hozna? Hogyne? Univerzális szörnyekre vagyunk profilírozva. Eldöntöttem már, hogy kiképezze az ijesztgetés tárgyát? Efelől semmi kételjem. Bénejem. Oh. Gyakorinak nevezhetem az esetet, amikor megijesztjük azokat a csúnya hitveseket. No, hadnám. Ferkót és Pistát olcsóbban adnám, mert olyanok, mint két öreg szelindek, de hát egy vámpír mégse látszom szelindnek. Vagy ajánlhatom inkább a Joskát, nagyuram! Ő a legjobb bérszipoly a faluban. Erős, ronda, és korán sem hátránya, hogy a gyermekek még civilben is futnak a láttára. Igen, ezennel hát felbérelem. Átadom grófi címemet. Jöjjön a vámpír, s ijessze meg a nejem ma éjfélkor az itt látható helyen. A pénzt, elségazom. Mennyivel tartozom? Kevesebb lesz, mint egy állami banya kér. Megszámítom 500 aranyért. Nagyszerű! Ne is volt semmit! Mert megállapítom magam, hogy a cselekmény exponálva van!
Gyerünk, gyerünk, most elmegyünk. Sül majd a képesített vérszipoly. Kinek segít a lányait? Pár vérfagyasztó szép sikoly. Elég csodás, a diplomás, ki vérszívásból doktorált. Urán, urán, nők lesz, urán, nők, ki urálnak csodát. Éljen a szakember, a mester, tiszteljük a hajlított testet. Éljen a vérszívói szakma, tán a nő még szép rohamot kapma. Gázsia, hogy nagy lesz, mi csak számlán bír. Ő az igazi bálvány, éljen az álvámpír. Gyerünk, gyerünk, most elmegyünk. Sül majd a képesített vérszipoly. Kinek segít a lányait? Pár vérfagyasztó szép sikoly. Remélhető, hogy majd a nő elfogy belőle csak csontokat vagy ő. S ha nincs már nejem, nem fáj fejem. Agyő, agyő, Agyő! Van itt valaki? senki. Jó! Na nézzük. Még üres a pálya. Nekem kedvez a szerencse árapálya. Úgy. Most szépen műfogat ragasztok, és hanyagolom a főnemes ikasztot. Művelek mindjárt baráti csodát. Felcsörtetek a garándicson át, és színészi képességemet használva vámpíri maszkával. Szerzek egy kellemes éjjelt, grófi barátom megküld, ne ének. Nem vitás, hogy az öreg grófban túlteng a naivitás, és leleményesülök valóban, mint... Hogy is hívták azt a tagot? Jogelló! Az Otellóban. Nagy barátja vagyok én a máléféreknek. Tanácsot tőlem bármikor kérhetnek. És milyen zseniális volt ma is ez az álvámpír tervezet, ami engem most a diadalhoz elvezet! Én leszek az álvámpír, aki újabb szerelmi háromszög drámát ír. Látszik az arisztokratán, kiksé, imbecis és kretén. Jól lehet, én is ügye vagyok, de grófitársam még nagyobb. Reszket majd abban azon, hogyha a csókját kanolazom. Jó a fizetés, ez nem vitás, a grófi naivitás. Boldogság, ez aztán a boldogság. Boldogság, síron túli boldogság. Vámpírság, ellen nincsen orvosság. Rajta áll, ha vár, ha vár. Ha elbőköm magam, a kétől borzong majd a madam. Attól lesz a lány piros, ha a gönc vámpiros. A vámpír a legjobb kaszanova, főleg, ha nincs túl ladafoga. Egy köpeny, még valami mámos, és készen áll a rémalak. Nézzük! Most 10 óra. Mire megérkezik a bérszipoly, és valóra válik az ijesztgetés terve, már grófi biciklimen egy leszek tekerve. Most magamra szúrom, fehérítőbe rásporom. És Daliás testem, halástalan. Na, hát igen. Ez sokkal könnyebben menne, ha a bőröndömben mindig minden rendben lenne. Na,
ez mégis egész gördülékenyen. Mint a szent, aki Gellert kapott a hegyen. Apropó Gellért, ne feledjük a Gallért. De azon gondolkozom, vajon még mi jut még eszembe. Ó, most a művifog akadt eszembe. Fincsi. A szívem egyre vadabbul kalapál, és a nevem már is egy rémolkál! Hát mondhatom, hogy jócskán tévedtem, mikor azt hittem, hogy a férjemben egy csöpnyi ész is pislákol. Hol van már romantikus kislánykor? Ugye nyugodtan, hogy egy bukotkan kriminális már is. Kevesebbet tud a minimálisnál is. A legszörnyűbb sorscsapások ráznak. Mióta hitvesen lettem, hevén rozsomágtak. És sehol egy jóképű kocsis, vagy lovász, aki a lábamról levesz. Sivárhely ez a kastély, mint egy kolostor. De miért is különbözne a mulya-gulya a főkolompostól? A férjem meg úgy véli betölteni a férji funkciókat, hogy évente 2-szer megcirógat. Megdöbbentő hát az ötlet. Hogy örülnék egy szörnyszülöttnek? Hát csoda, ha csodára várok. Nem, mert a vámpír az férfias rémalak. Nappal még néma, vak, és mozdulatlanul a kriptában fekszik. De éjjel felemelegszik, és sikeres, eres kalandokat keres. A legvéresebb fércigodalom hőse. Mit egy, hogy nőse, vagy éppen aglegény. Egy a fontos. A vadregény! Na, ezért a vérszipolyt én minden este ide várom, felkeresedné már a budoáron. Gyászba öltözött ágak között jajong a szél. Múltba révedőn, szívet verőn, susog beszél. Ének, éjjelén, szenvelgek én, ó Istenem, idézd fel őszi szél, la-la-la, hozd vissza síri szél, la-la-la. Hozd el hát kósza szél a múltat nekem. Múltam jó ízű, vidám derű hatja át, mind sodort a hó, a gyors folyó, a nagy
nagymamát, s hogy kacagtam én, amint öcsém a kútba hult, ó éles tiszta kép, la-la-la, jöjj hozzám vissza még, la-la-la, jöjj újra vissza még, te hűtlen múlt. Romantikus bakfis lány koromban egy vámpírbabát tartottam karomban. Tébőfogam kéjjel rávicsorgott, s meghűlt benne a kóc, mielőtt kicsorgott. Máma este tán, éjfél után, ha forr a vér, jő a vérszívó, s a régi móka visszatér. Jöjj, te síri lény, idézlek én, ó légy enyém, karom kitárom én, la-la-la, s szemem lezárom én, la-la-la, reszketve várom én, hogy eljön a rég. Bravo! Bravo! Jó estét, hölgyem! Azt hallottam nemrég, hogy kellemes lenne önnek egy vérvacsora vendég. Ezért ma magácskát választottam bölcsen, hogy vámpíri hajlamom kitöltsem. A tiéd vagyok, drága kriptalakó! Már oly régen vártalak. Ó, te igazi vámpír vagy? Kérlek, mesélj! Emlék terheli sok rémes éj, és milyen érzés feküdni a sírban? Kérlek, mondd el minden sorban. Hát az úgy volt, hogy Nem, de csit! Most mégsem beszélj egy percig. Előbb hadd nézzelek. Jaj, milyen fes vagy és herceg. Ugye mondod majd nekem azt, hogy mondod? Tessék? Hát azt a vámpír rettenetes hangod. Na, ugye nem kell még elrohannod. Fogadjunk, hogy nem tudod, hogy mivel vártalak. Tudomásomból valóban hiányzik ez az ismeret. Hát vérrel, ami még friss, meleg. Vérrel, ami minden örömöt pótol, én minden nap hozatok a véradótól. Tudod én ám, hogy mi a módi? Ez eredeti, valódi, igazi, és nem holmi festék. Egészségedre, tessék! Na? Jaj! Elájult a rémem! Hogyan segítsek szegénykémen? Még szerencse, hogy ilyen nagy lopát a kezem. Ezennel fellegyezem. Na, már magához is tért. Tessék, itt a szíverősítő. Ne! Hagyd azt a vért a kedvemért! Át is sem bírom. Tessék? Hogy mi? Na. Hogy? Nem kell úgy sietnem. Vérem, most egészen más úszít. Adj nekem inkább egy puszit. Jaj, hát örömmel. És hogy te is élvezd a pohon és karamell. Jaj, úgy örülök, hogy te igazi vámpír vagy. Az előbb már azt hittem, hogy... Mit hittél? Hát semmit. Azt hittem, hogy ember vagy, aki egy ilyen vámpírmaszkot ejtsen, csak hogy rémszerű benyomást keltsen. Megképzeld el? Mi van akkor, ha mondjuk lesimogatom a hajad?
és a kezembe marad. Vagy ha nekem felettébb tetsző, metsző fogazat csak kiagyalt rémagyar volna, illúzióimmára mentene leomolna. De szerencse, hogy egészen más a helyzet. Ne! Ha! Akasztó, gyenged a ragasztó! Mi ez a gyalázat? Van rá adekvát magyarázat? Semmi! Én csak... És egyáltalán ki maga? Majd én megmondom. Maga egy műfoggal bepecselő csaló. Egy vér láttán nyafogó csirkefogó. Még a verésre is méltatlan. És ez az, akinek egy vért adta. És ezt vegye kukázna, maga tehetségtelen utánzat. Kifelé innen! Tűnés! No, egy szerencsétlen gyönge nő ki van szolgáltatva minden aljas cselnek, amit a férfi fejben kovácsolnak. Zenét! Öröm, hogyha húsba vág öröm, és igazán remek, ha széki szakadnak az erek, kimondhatatlan élvezet, hogyha agyaradat érzed, nincsen más, mit a nő szíve kér, csak szakadjon végre az ér, és dőljön belőle a vér. Igen? Ünnep, ha színi szemei kitűnnek, és mesebeli álom, agóniáját látnom, szívembe zárnám örökre, hogyha vérbe fagyva hörögne, orcám kipirul bár, jönne a vámpír már, hisz rég velem ott várom, egy igazi vámpír, és a ifjú még talán pír, önti arcom el, de nem bír velem, ha vén, mert ő vérszívattyú változat, részi rosszabb, mint a kárhozat, így a máma esti áldozat, ő volt, nem én. Éjszaka kiderül hiába, a sötét, a fényesség hiánya. Mindjárt jön a szakiparos, hogy eljátsza a vérszipoly szerepet. Megyek, előkészíthetem a terepet. Már is vidor kezdek lenni újra. Csak nehogy feltűnő legyen a lajtolja. Bár szerencsére oly faluban vagyok honos, hol sok ember maga is nála tulajdonos. De most sietek. Kétszeresen ölt áll nékem, hogy sebesen vagyok, öntevékeny. Nyugosztak az áldozatok! Hozok rájuk gyászos véget! S véres,
komor kárhozatot, s kitöri őket a frász. Égbe szállok, messze tűnik csonkat torony, rét, száraz tó, szállni síri szélben, mámorítas, kétárasztó, s rém fárasztó. Jó estét, kedves barátom! Örülök, hogy látom. Nem, de a tájra szép idő derül. Elismerem, feltétlenül. Adjunk csak hát baráti kezet, amiért pontosan érkezett. Ha kezet nyújtok, észreveszi a karmom. Ezt nem szabad akarnom. Izé, gróf úr, kívánsága parancs, csak hát sajnos túl koszos ez a mancs. Ez ne zavarja derék, barátocskám. Örüljön, hogy ocsmány. Az önszakmájához kimondottan szép ez. Maga egy csótány mellett is kontrasztot képez. Gróf úr, ön sérteget. Ne feledje, két fog bárkitől vért vehet. Túlteszem magam egy dialógus részem. Pimasságát tréfának nézem. Bár nem tartozik a főnemesi kasztba, maga jó pofa kis maszka. Uram, maga nem tudja, mit beszél. Ami velem jár, az több, mint veszély. No, eleget vasogott derék alkalmazottan. Ne feledje, hogy várja az áldozat ottan. Másszon fel, és ijesssze meg szépen. Az anyagiakat majd elintézem. Tudja tehát, hogy az emberi vért ontom, és azt is, hogy a neje a célpontom. Hát persze, hisz bár telekommunikáció módon, én mindig informálódom. Ne feledje el, ember, hogy végül is én béreltem fel. Másszon fel, és ijesssze meg szépen. Nyomás, rémisztől idérc nyomás, haladjon előre. Vagy áhítozik egy kis borravalóra? Aha! Nesze, fiam, fogja, nehogy utólag szerte nyafogja, hogy kapzs és fukar a grófika. De kérem! Engem pusztán egyetlen cél vezet! A vérgőzös élvezet! Szerencsés ember az a szolga, szerencsés ember az a szolga, aki ahelyett, hogy pályáján keftelen módon araszolna, örömteli módon robotol. Hogy ilyen pökhendén fogad? Nézze meg ezt a fogat! Hát becsületes munka ez a protézis. Csupa vas, vagy van benne réz is? Nem ócsárolnám soha. Mondja, ki a fogorvosa? Felkeresem majd, ha ez lesz a módi. De uram, ez a valódi! Vicces fiú, maga már mondtam, a bátyámnak is ajánlom magát. Ő is nős. A felesége Nusika. Nem vállalná fusiba? Ó, pardon, látom csak le, feltartom. Nem kell koncentrálni másra, csak a vérontásra. Ó, pardon, csak egy szóra. Ön alapos munkát végez? Iszonyú pusztítást viszek véghez. Helyes, helyes. Mert dolgozni csak pontosan szépen. Ahogy a csillag megy az égen. Úgy érdemes. Na, hát ilyet se pipáltam. Az előbb még majd halálra vártam. Erre megveregeti vámpír szisztémájú hátam, és buzdít, vérszívjak bátran. Ám legyen, most felmegyek, s vérrel töltöm meg a begyem! Meghökkentem én, mi kedvesem, fogad te gróf itt, de vár, reám a vér, a drága vér, platin a gófit, hajdan a vér, oly bőven spriccelt, azzal öntöztem a wiener schnitzelt. Nem hagyhattam ki ezt az iccert, s a választék, ma már csupán egy nyálas szték lett, nincs nekem ma már protekció, se semmi nexus a földre így teremt. A kisebb rendűségi komplexus, minden éjszaka kábán fekszem, és már alacsony a vérindexem, s ráadásul egy súlyos hexensúsz gyötör. Bajskusz gyönyör, jaj, de savanyú a vámpír élet, régen minden jak a vámpír élet, ám a kutyába se
fogunk. Régen minden ember bújt előlem, ám a víganűznek bújt belőlem. Hogyha nem lapul hiúz előben, ma vért szopunk. Most felmászom én, mert már a vérrel bélelt grófné. Nos, vár a piros, avagy németül a rótlé. Vannak, akik vérszipolyként dolgoznak, pénzt hoznak, sok vidéki kolhoznak, dohánybolti műagyarat hordoznak, a csúf gonok, eddig gonok. Jaj, de sanyarú a vámpír élet, régen mindegy a vámpír élet, ám a kutyába se lesznek, s életlen fogunk. Régen minden ember bújt előlem, ám ma víganűznek bújt belőlem. Hogyha nem lapul hiúz előben, a vért szopunk. Hát én aztán joggal kérdezhetem, hogy az életem miért vett ilyen szerencsétlen fordulatot? Nem mondhatnám, hogy jól mulatok. Más ember felesége utazik, és flörtöl. Én boldog lennék néhány csepp vértől. De nem akad más. Az egyetlen szórakozás, ha rémregényeim előszedem, még a faluban penészedem. Ide mi ez a zaj a kertben? Ideje az ablakot feltekernem, és a lárma okát megállapítanom. Merci. Egy újabb műrém. De jó volna rongyán lapítanom. És mellette ott a férjem. Képtelen rá, hogy a bőrébe férjem. A pojáca kezét melengeti, készen arra, hogy hozzám beengedi. Hát én ellene vagyok a durva sértésnek, de hát nem nevezhetem másnak, mint sertésnek. Hát a disznó! Azt hiszi, nem jövök rá elinkcserre, meg lesz a vérencen lincselve. De hogy lehet a beste olyan ostoba, hogy 2 vámpírt enged egy estebe? Nem hiszem ezt. Most mindjárt azt fogja mondani, hogy Noni, egy vámpír. Utálatos pálya. Úgy látszik, nem volt gyermekvérszipoly szobája. Mondja maga vadbarom. Miért nem tudott kopogtatni az ablakon? Nem vártam volna egy temetői lakostól, hogy beront ablakostól. Ez a jeges fogadtatás direkt sért. Utálom a hideg vért. Én azt reméltem, hogy jó lesz a ma esti portja, és hogy ízlik majd a grófné vércsoportja.
ilyen finom, fehér, kecses lágynyak. Nem is kíván hozzá jó étvágyat! Na csak, de ne harapnék szép lágyan erre oda az étvágyam. Gott in Himmel. Itt valami, sehogy se stimmel. Hogy is csinálták ezt a nagyelődök régen? Na, nézzük csak gyorsan a vámpírok kézikönyvében. Azt mondja, hogy... Hogyan készítsünk véres bélest, vörös vértest, rétest, vénával töltött pitvar pörköltöt, igen, trombocitromos vérplazma marinérozva, vérszínromló, vérér még véredényben, erről kedvező a véleményem, szívkamra habarva, van, itt van, 9. fejezet, a lefejezet. 10. Mi a teendő, ha üres a bendő? Hopp, megvan. Köszönöm. Ha a vámpírok esznek, na persze. Hát gondolhattam volna. Jó, ha az áldozat reszket. Előnyös, ha remeg az aorta, ezt tapasztaltam is gyakorta. Nos, hölgyem, örülnék, ha reszketne. Remélem lesz kedve. Nem. De! Nem. Drága asszonyom, miért nem fél nagyon, hol követtem el hibát? Helyzetem nehéz, ön csak egyre néz, kínom, mondja miért tűri hát. Hiába mondom, hiába mondom, hiába mondom, hiába mondom, Úgy, ha rémalak, meg se rémülök, oly szegényes a maskarán. Röhög az üldözött vigyori áldozat, kújkacaj repeszti hasfalán. Hiába mondod, hiába mondod, hiába mondod, hiába mondod. drága élenem, egyre kérlenem, legyen már kicsit reszketeg. Lássa végre meg, hogyha nem remeg, több liternyi vért veszthetek. Hiába mondom, hiába mondom, hiába mondom, hiába mondom. Úgy, ha véredény, nyavka költemény, mit fuhogsz nekem szüntelen? Nyavka hangzavar, engem nem zavar, mit remélsz, te kis szemtelen? Hiába mondod, hiába mondod, hiába mondod, hiába mondod, Reszkesen! nem, Nem! nem. Most elment a kedvem. Nem vártam volna egy ilyen romantikus beállítottságú asszonytól, hogy egy ilyen igencsak fontos reszketést később lehalasszol. Na persze, majd ha kiteszem a lábam, majd elájul, mint mások általában. Na hát, szégyelje magát. Torban meg, te pojáca! Azt hiszed, a jelmezed az éberségem kijátsza? Régi komoly, barokk átok, hogy lejön a parókátok. Fogadok, hogy puha még a ragasztom a fogadon. Nem érdek meg a műagyon láttál, tudom, hogy magyar gyártvány. Asszonyom, egészen megijeszt! Hát az ön megérti ezt! Igenis vámpír vagyok valóban! Igen, és én ezt elhiggyem. Magad teve? Hát tudom, hogy a férjem engedte be. Valóban úgy értem a férje által hozott lajtorját, de akkor sem értem, hogy most miért ront így rám! Alja, örülnék, a békében hagyja, anyjakat a minden éberek alja! Ez egy szadista beteg. Én csak egy ártatlan vámpír vagyok, de ez egy beteg szörnyeteg. Segítség, vissza akarok jutni a grintába! Segítség! Oda fogsz jutni, de egy törésigre. Na, micsoda link, smink a szentem. Mihelyt az ablakon kibillentem, rögtön kiesik a szerepéből.
biztos, hogy a nejem boltra rémül, ha látja, hogy az ablakban egy rém áll. De nem sajnálom én azt a bestiát, ha a haját az ijegységőszre festi át. De mi ez? Kimondom kereken, hogy a faluban meredeken zuhan a bérszívó nívó. Ugyanis azt sugja szemem és fülem, hogy az ablakon kiesett rém tart én felém. És kisé zilált, mint egy háromszögű négyzet. Na mi az jó ember? Már is végzett? Tudhatta volna, hogy csapdába csalnak! Biztos maga volt szerzsőnyel cselnek! Homlokomra redőtt a tűz paráznál írésnek! Ön most részese lesz a szörnyű büntetésnek! Arra a magyarázatra hajlok, hogy ez az ember itt egy elmebajnok. Őrült lehet, mi más, esetleg bolond vagy paranoiás? Na mi az jó ember? Mondja el, mi áll abba az agyba fejébe? Megmondom nyíltan, ez! Se harapás, végzetet jelez. Mérgem a nyakában oly dózistat, mely lehetőséget ad a vámpír metamorfózisnak. Atya Isten! Ha maga harap, hát miért nem visel szájkosarat? Mégiscsak jól sikerült a mai nap. Vessünk át véget a vámpír sirámainak. Most visszaszállok Iromba váromba, s a hajnalt ott várom. Ba! Hát ez hülye. Mit is várhattam egy falusi bolondtól, mondjuk hát semmiképp sem brilliáns eszet. Remélem nem volt veszett. El ne felejtsem, a faluban kevés az eddig jó intézkedés. A tűtől, ha bár viszonyognak, oltást adok a bérszipolyoknak. De most viruljon nélkülem az ő sikert! Felmegyek a nőmhöz látni a véres elsöprő sikert. Jó estét, kedves! Gondoltam, feljövök, s meglesem, hogy vagy. Egy jó férj, a nejének minden figyelmet megad. Igazán? Szóval akkor ennek tulajdoníthatom azt a szerencsétlenséget, hogy a szobámban találhatlak téged? Már olyan régen voltunk együtt mi ketten. Bevallom. Utána epekedtem. Epekedtél? Te? És én utálom? Átlátok az ilyen terveken. Biztos savanyú cukorkát hoztál nekem. Csak ne neves. Vágyam intim jellegű és egészen neves. Engedd meg, hogy elfogjon a szkepszis. Ha néha meglepsz is, hogy felbírsz mászni az emeletre, már 10 éve nem voltál képes ennél jelentősebb tettre. De mi ez? Hogy a macska borogjon rád? Most meg te húztad fel ezt a csacska maskarát? Megáll benne a főnemes ész. Mondd te, miről beszélsz? Hogyan ma kérlek? Ne is tagad, hogy a kozmetikusoddal rémképpé alakítattad magad, megyem. Én? De nem. Hát ez lehetetlen. Mi lehetetlen, te szellemileg félkarú törpe? Hát nézd a tükörbe. Érvedett, ezúttal könnyedén kijátszom. Ebben én nem is látszom. Ha nem túloz a vámpírokról szóló számtalan hősi ének,
Épp ezt tekintik a vének a vérszipolyság biztos jelének. Felbojdultam hatalmas mértékben. Valóban átalakult a bérképen. Vajon beválik egy ilyen síron túli lénynek? Már értem. Tetemes hátrány, hogy meghaltam. Kár értem. Na hát én lássalak csodát. Ó, Istenem, egy valódi friss tetem. Én nagyon örülök ennek a változásnak, bár egy cseppet sem értem. Ki gondolta volna, hogy az öreg emberben még ennyi vér van? Drágám! Édesem! Lángolok! Szédesem! Jerte állat! Megzabálva! Szándékot komolyé! Véresen! Tartsunk hát egy vérnász éjszakát! Hadd érezzem végre a vérszagát! Jöjj, hadd te védgyermek, így csodás fér mellett, jelentős két lelhető, az árva nő. Drágám! Édesem! Lángolok! Szétesem! Szerelmük végre megfogad! Lejárt sajog a szemfogam! Fogsz szerelni nékem! Kényesen! Beteljesült tehát a végzetünk! Ezentúl holtan élünk, ég velünk! Tovább már nem bírom! Jöjj hát, kis kandúram! A világot feltúrom én! Te veled! Édesem! Szédesem! Reszket minden pórusom! Ó, csak drága kórusom! A sír után is tart ez a szerelem! A sír után is tart ez a szerelem! Mégsem lesz a mai éjszakán társtalan és árva. Gyere, csókolj meg, te drága! Csók? Nem azért jöttem én. Van erre másokon. Már túl vagyok az ilyen emberi banalitásokon. Lényem már örül, hogy friss vért alathat. Csak semmi csók! Inkább megharapnak! Erenyben már is szétárult a fáradt zsibongás, és a legteljesebb mértékben szédülök. Én most ide egy kicsit ledülök. Boldog vagyok, aminek fél évért bosszúmat oldhattam! Na, ha megérkeztem volna! Ó! Ki nyugszik itt a díványon leomolva? A grófnő húzza itt a lóbört. Megkölöd, még sose láttam ilyen jó bört. De jó lesz ezt megijeszteni. Na, itt se fogok sok pénzt veszteni. Bezzeg az ilyen zsíros munka ritkán szakad a nyakunkba. Örülne is minden bérszipoly, ha csupa ilyen feladatot kapna.
de hát nehéz és veszélyes szakma. Nem vagyok én traktoros, nagy paraszt vagyok, hadszoros. Bérszbolyként dolgozom, megbecsül a kolhozom. Ám királyön, hogy ez jelmez, fejbe csördít, nem kegyelmez. Uff, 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 fejbe vágja, uff, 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 fejbe vágja, uff, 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 fejbe vágja, uff, uff, fejbe vágja. Szobán, ha lábam, ha átoson, látom, itt szunyál a vánkoson. A fehér cserét ki megdörmeszte, vagy ha nem, hát rajta veszte. Látja, kit rejt, itt a jelmez, fejbe csördít, nem kegyelmez. Uff, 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 fejbe vágja, uff, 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 fejbe vágja, uff, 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 fejbe vágja, uff, uff, fejbe vágja. Hatalmas nagy pálcarém, talentum szorult én belém. A nő nem sejti, hogy ez maszka, halcsi rizzel fölragasztva. Ám, ha mégis tán lelepez, fejbe csördít, nem kegyelmez. Uff, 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 fejbe vágja, uff, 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 fejbe vágja, uff, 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 fejbe vágja, uff, uff, fejbe vágja. Kevert fél decit tüzelnek, bátran űzöm az üzelmet. Megúszom én a bűn sokszor, bevonva plasztik fogsor. Ám, ha mégis tán leleplez, fejbe csördít, nem kegyelmez. Uff, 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 fejbe vágja, uff, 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 fejbe vágja, uff, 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 fejbe vágja, uff, uff, fejbe vágja. Ám királyön, hogy ez jelmez, fejbe csördít, nem kegyelmez. No hát, főélet nagysága, egész megijeszt a vadsága. Már elnézést kérek, hogyha a szavába lépek, de úgy tudtam, finomabbak itt a földnemesi népek. Ja, de maga guncsak volna, vagy mi az ördög, úgyhogy fölveszem a maskarálét, osz vámpírmód. Ördög! Új, tudom magamat csinálni egész ijesztőre, hogy piszkos ulliba bőrös lesz tőle. Majd meglátja, micsodám van nekem. A rögvest fölveszem a köpönyegem, azt meg csak úgy lebeg, hogy menekülnek tőle a házőrzőlevek. Mondta is már sokszor az asszony, jól ölködött menni az eszinek, hogy engem válasszon. Nagy baromság, vagyis hát úriasan téveszme, hogy nem én vagyok a legrondább ember a téhezben. Na, szóval maga egy paraszt. Itt vagyok, tessék! Akkor a paraszt mint egy község. De ám most termékszerkezetet váltott a kolhozom, úgyhogy bérszipolyként dolgozom, megfelelően a divatnak. Hát ide is hivatalos ügynökségembe hivattak. No, de akkor bele is fognék a dologba, félelmetesen morogva. Azt mikor beteszem az agyara, az lesz ám a félelmetes, kedves nőnemű nagyuram, vagyis hát nagysága. Na, jó, befejezhetné a komédiát, deréknépű sarjadék. Na, inkább azt mondja meg nekem, hogy erőse a karja még. Új, tavaly még meg se kottyan neki egy zsák cement. Nem hinném, hogy azóta 5 cement. Értem, akkor egyre türelmetlenebbül kérdem, hogy jellemző-e önre az az érdem, hogy bővelkedik a sűrű népi vérben. No hát! Ne hát! Az van nekem bőven, ha megmérgelődöm, fejemben rettenetes hő van, ha látom a szememmel, hogy valahol utálnak, menten közébe kerülök a kutának. Szóval nagy, erős és vérből, mint egy marha. Kifejezetten van fantáziád a vérszipoly iparban. És az ilyen férfinak nem az esze a fegyvere. Leoltom a lámpát, és gyere!
Gyere, gyere! De merre fele? Nem vagyok én olyan csodamadár, amelyik a sötétbe is oda talál? Gyere, ne törődjél semmivel, csak gyere, gyere! Te bohó kis föld, mindent fám! Helyes. Akkor szüret. Ez az, amit a bércipoly szeret? Most még ülök, és felálltam. Na is, leülök. Már itt is vagyok. És ez még csak a kezdet. Hogy csak? Nagysága és műfogat eresztek. Ne foglalkozz vele, mondtam. Mindjárt szakítunk ezzel az ostoba bércipoly fazonnal, és egész más leszel azonnal. Indokom dentalis. Visszatérész ellen volna, Javis hiányom mutatkozott a fogszorba. Nem látod sehol. Persze így áll, aki rágóz, még grófunk a kóztól. Naja, a túlvilágon is szó függ a fogorvostól. Nagy hátránya a vérvásznak. Az ember rágóz, elbeirán így tompává vásznak. Márpedig én nem akarom itt hagyni a fogam. Meg kell találnom. De mégis hogyan? Lábaim, ha kell, inkább a kasztéig másznak, mint hogy újra hídpénzt fizesszek a fogásznak. No, én aztán megjártam a pórút. Nem vettem észre a csalafényt, a fehér cselét, ledér cselét, azt oda mentem. Hát erre nem volt, mentem. Úgy, még röhögött is a várúrnő, hogy nincs jobb a vérérdé. Új, de elbánt velem ez a förtelem. Hogy lehettem ilyen sületlen, azt nőbaj lettem. Azt úgy összezavart a halálom, hogy még a kaput se lelem. Énekes halott lettem már én is, hát! Sajog a szívem, hogy ott kell hagynom riskát. Semmi közöm már csűrhöz, sert és ólhoz. Bye, kólhoz. Isten vélet, kedves zöldségágyás. Nélkülem leszel, eztán sűrűn trágyás. Drága illat, mint a szél a gyúgol tollhoz. Bye, kólhoz. Isten vélet, kedves öreg TS. Emléked már lassan semmivé lesz. Szálljon a sóhaj minden vérszípolyhoz. Bye, kólhoz.
A mai napot jó vonallal szőtték a pálkák, ugyanis a grófnőtől kapott találkát. Hiába. Tudtam, amint játékban lendül, előbb vagy utóbb én belém bolondul. Na persze, nálam csábító vegyének, nem lakója megyének. Már kezdtem azt hinni, hogy az állampi akció kudarcot vallott, amikor hirtelen végcsikógást hallok. Nézem, kinek az útja sikerült ilyen kalandosra, hát a galamposta. A grófnétől jött egy üzenet, ami felszította langadó tüzemet. Imiden invitál a lady, stílusa cseppet sem cseréli, és azt írta, hogy lángra gyulok, mint egy eretnek, de jó, ha valakit szeretnek, azt ír a grófnő a levélben, hogy fő a levélben, spanolos hével lángolok, nem mint a hűvös ángolok, így volt a grófnő féltekén, és nincsen más, csak én. Nos, abból a levélből, amelyet a friss pereg, nem hiányzik az emberismeret. Ó, de a bokrok között ezek a cserjek. Mindjárt a grófnél vegészül ki a hajnali vecserje. Szerelmem, hol vagy? No! Sic innen! Gróf úr, resztellem, hogy diszkréciója vásztyáján ütött emberészt, de nem látott véletlenül egy ideillő szájberendezést? Zoklatástól szinte megműködött az ön társadalmához semmi között. Hát igen, ilyen incidensztől bennem is beszerezek. Bocsánatáért kezdezem. Kedves grófom, örömöm már is irdatlan, hogy az ön látványára virrattam. Üdvözlöm, kedves tegnap esti áldozatom. Kellemesen csalódom e kedvező cselekményváltozaton, sőt, a szája is döbbenettől tátott. Hát, igazán megbocsátott? Ebben ne kételkedjék mit sem. Már alig várom, hogy hozzám közelítsen. Ezt az eljárást helyesnek tartom és jónak. Csak még azt mondja meg, hogy mióta hívja a vámpír komplekciónak? Hát tudhatnám maga, csacska kis idióta. Hát a tegnap esti divat bemutató óta. De, csit. Most oly percek jönnek, melyeket méltán nevezhetünk vérpesdítőnek. Vigyázzon, uraság! Most nem mozduljon a lába, mintha egy bolha ugrott volna a nyakába. Ugye már nincs ott semmiféle bolha. Na, nézzed inkább fel a holdba. Szabadon tudom, hogy miért? Hát, hogy olyan sárga, meg mi tartja ott fönt valami sárga? Miért van olyan messze? Na, hajlandó lesz arra, hogy tekintetét meretten az égbe meressze? Jó, nézzünk holdba mereven. Tehát a hold nem is arra van, hanem arra! Na hát, e furcsa esetet többféleképp nézhetem, de most mindenképpen vámpírok lettünk a négyzeten. Vámpírok. Ez jó vicc. Vámpírok! Ne! Egy percig itt állokoltam, úgy mondtad, hogy csúnyán meglakoltam. Értitán, hogy a helyzet vért kíván? Szeretném, ha ennyi lenne a teteme. Nem tudom, hogy ezt öntől kérhetem-e. Újonc révén csikara haraphatnék. Jó volna, ha egy kis vért kapnék. E kérés nem más, mint önzésbe burkolt szangvinitás. Régebbi vámpír vagyok, s ráadásul nőstény. Itt én vagyok a rangidős lény. Mégis hadd legyen enyém ez a fazon már úgy, vérszomjazom. Na jó, lassan a holtteste. Fent vázolt kérésed, vesd el. Én harapok, és ez ellen nincs sanszod vétóra. Tudod, mi jár az ellenem vétőre? Nem ajánlom, hogy a grófhoz közeledj, mert modorom egy sárkányéval lesz egy. Hát te meg mit keresel itt, te kis maskara?
Hát nem félsz? Most már mögöttem áll a vámpírok hatalmas kara, és agyam újabb leszámolást tervez már. Nem lesz itt több jelmez bár. Egyébként ki gondolta volna, hogy egy ilyen kezdő madárjesztő visszamerészkedik a fészkembe? Na, de nem is jutsz ki innen, csak 2-3 részletbe. Mi ez a ricsaj? Mit rikoltozol itt, mint valami vásári csaj? Fékezd a haragod, milyen nemes vámpír ellentomból, hiszen ő szabadított ki humán mi voltunkból. Hát miatta szűn meg a köztünk lévő viszály. Bocsáss meg néki. Jó, hát a muszáj. Na jó, ne hulljon a fejére, több válogatott átok, legyünk barátok. De most már uncsi ez a családi idill. Ez a tag, meg közben csak itt üdül. Hát azért üldöztük őket, majdnem nagy sebességgel futva, mert szeretnénk, hogy a vámpírok sorsára jutnak. Aj, nekem nem áll. Jaj, bizony! Úgy helyes, hogy én kapom a vért. Maguk miatt engem itt üzemi baleset ért. Hogy is hogy teljesedjék be a pokolbéli átok. Harapáshoz én rögtön hozzálátok. Státuszomnak a friss vére haszna. Itt én vagyok a síralom házigazda. De én vagyok a nejed, és majd én vacsorázom a férjecském helyett. Tisztóság, enyém lesz a gróf, és meg is fogom Hallgasson lékelni. a sakja alkalmazott. Elég! Na, elég legyen! Vérre szomjazik a megyem! Hú! Csípőprotézis a cserben? Ó, te jó ég! Csak nem. Csak nem. A fogam. Drága fogam. De jó, hogy elégült ez a szavak. Most megyek, és berakasztalak. Örülj, kedves öcsém, hogy pázol, te szállodunk némi alkalman. Maga meg mit röhögi? Maga iromba. Kacajomok elfog a faromban. Nem hittem volna, hogy úgy lesz belőlem bőtetem, hogy hátsómat egy elhagyott fogsorba ültetem. Oda lett az ebédünk, alaposan lejtünk. Hát igen, a történelem örök tanulsága engem is megvert. A nagy fordulatok mindig hátulról érik az embert. Gyerünk, gyerünk, most elmegyünk. Búcsút itt a minden annyi vérszív, hogy ki elszerel, az ólajel. Magas torokhoz elfelé a végsíkon, a várfatat, a birkadat, és rózsaújú fényt már a hajnal át. Urrá, urrá, nem lesz urrá, a nappal víg a huszonát. Éljen a vérszigoly a mester, tiszteljük behajlított testtel. Éljen a vérszigói hajlam, zengjük együtt dicséretét a dalban. Recsőt a sűrűségi költ gomoly, éljen a vérszig, Ő az igazi férfi! éljen a vérszigóly.